Megérkezett a Ubiquiti kínálatába az első Wi-Fi 7-es AP, képzeld. Igen, én is hallottam róla, tök innovatív nevet találták ki neki. Az U6 után az U7. Legyen. Beszéljünk róla? Ne beszéljünk róla? Hát Szerintem biztos. magáról ne is a hardware-ről, hanem nagyon régen volt az, hogy Wi-Fi szabványok és az azok által hozott különböző előnyök, hátrányok, békjók sorát fölemlegettük volna. Hát, talán már egy éve volt, amikor utoljára beszéltetek róla. Bőven, és nem véletlenül az a címe a videónak, ami egy kicsit megpróbálunk jósolni, és hiszen azt látjuk az utóbbi években, hogy Wi-Fi hálózatok azok úgy vannak, de mindig egy kicsivel lemaradásban, mondjuk az aktuális, a mobiltelefonjainkat kiszolgáló RAN-okhoz képest. Ez persze nem véletlen. Radio Access Networkről beszélünk, tehát ez egy kiterjedtebb, professzionálisabb, kifinomultabban üzemeltethető, sokkal spektrumhatékonyabb. Nyilván az árazás sem feltétlenül egy ligában játszik, ott nagyon drága berendezésekről és friss fejlesztésekről beszélünk, de valahogy látszik az a tendencia, hogy ha valamilyen technológia megjelenik a RAN-ok világában, az előbb-utóbb néhány év múlva szépen átszivárog a Wi-Fi-be. És a Wi-Fi 7-tel kapcsolatosan is voltak ilyen érzéseink, hogy a drága licenszelt rádiók, a drága ilyen hozzáférési pontot biztosító eszközökben, amikor megjelentek az első magas bitrátáljú modulációk, akkor azok előbb-utóbb így beszivárogtak a Wi-Fi-s érába is. Hát persze, de mégis ez nem csoda ilyen szempontból. Persze a 3GPP világ, meg a Wi-Fi világ az abszolút két különböző irányból indult. Ugye a 3GPP az már ezerétől bonyolult volt. Nekem mindig olyan érzésem van az egészen, mint amikor az ember megnézi az Intel 8086-os processzort, hogy annak a nyomai még mindig megtalálhatók a mostani modern Intel processzorokba. A Wi-Fi az meg, hát ilyen, nem tudom, mit lehetne ezt most, ez egy személyes vélemény, de a Wi-Fi sose volt jó, de mindig elég jó volt emellett. Tehát azokat az igényeket, amikre szükség volt ebbe a helyi hálózatba, ezt nagyon jól ki tudta szolgálni. Azt, hogy utána jöttek a mindenféle ilyen wireless ISP-k, akik ezt az egész dolgot így tulajdonképpen meghekkelték, és akkor elkezdték nem úgy használni a Wi-Fi-t, mint ahogy eredetek kitalálták. Aztán erre ráugrottak a gyártók, és csináltak ezeknek a hekkelektek mindenféle professzionálisabb megoldást, de egy egész piaci szegmens nőtte ki magát. Tehát a Wi-Fi az úgy magára talált, és ha összehasonlítjuk, mondjuk, hogy néz ki egy rendes mobil hálózat, akkor arról beszéltünk, hogy még a legszűkebb cellaméretek is ilyen néhány száz méterben mérhetők, és ott azért a kiszolgált előfizetők száma az bőven 100 fölött lehet. Ha a legnagyobb frekvencia spektrumot, amit most per pillanat össze tudunk fogni 5G-vel, akkor az mondjuk ilyen 120 MHz, amit így praktikusan használnak az emberek. Ahhoz képest itt lényeges, összeméretű vagy nagyobb frekvencia spektrummal dolgozunk, viszont lényegesen kevesebb csatlakozó eszközt kell kiszolgálnunk, és hát ez egy szabad sáv, és benne ahogy esik, úgy puffa jelleggel egész jól sikerül azt a szolgáltatás szintet biztosítani a Wi-Fi klienseknek, amitől ők jól érzik magukat. Tehát nincs arról szó, hogy most ilyen hihetetlenül pontos, nagyon kicsi késleltetéssel rendelkező mission critical hanghívásokat, meg mi az a másik, a vészhelyzeti hívásokat kell biztosítanunk. Itt egyszerűen biteket viszünk át jobbról-balra, aztán utána arra lehet mindenféle vidám dolgot, mondjuk telefóniát, vagy videó átvitelt, oda-vissza, két irányba, videóstreaminget, mindent rá lehet tenni. A hackerekre jutott eszembe, hogy említetted, hogy igen, voltak gyártók, akik a Wi-Fi csökevényeit ilyen véres koloncként ugye húzott magával a Wi-Fi problémákat, ezeket ők szépen kipecselgették, és hát kvázi mindenki létrehozott egy saját, idézőjelben ilyen feltombosított Wi-Fi protokollt, amivel meg tudott szabadulni ezektől a butaságoktól. Hát igen, volt a szokásos, hogy a Wi-Fi kliens az nem, ő vele olyan MAC adresszel, olyan Wi-Fi frame-mel kommunikál, mert csak 3 darab MAC address van, mert ez így van írva a szabványba, és kész. És akkor innentől kezdve nem lehet bridge-elni, és erre ugye minden gyártó megcsinálta a saját maga megoldását. Valahogyan belefért egy negyedik is. Igen, bele tudták tenni, persze úgy, hogy senkivel ne legyenek kompatibilisek. Ugye ezt később az IEEE is megpatchelte, hiszen hozta a VD-st,
ami hát kvázi egyfajta tunnelezés, és persze ők azonnal mellé álmodtak egy újfajta infrastrukturális képet is, hogy akkor ez majd VDS mest és mindenféle egyéb szenzátos dolgot lesz képes. Aztán nem nagyon szállt ez fel. Nem. A mesh, ahogy szoktál fogalmazni, a pénzért vásárolt interferencia. Igen. Hogy ilyet eszünkbe se jusson csinálni. Na de Wi-Fi 7. Viszont, hogy ezeknek a hackereknek mindig is volt hatása a Wi-Fi-re, és később, és leginkább majd most látszik a Wi-Fi 7-nél, hogy ezek a hatások kezdenek érvényesülni az eredeti protokollban. Tehát ha csak az ilyen apróságokról beszélünk, az airtime fairness, vagy a felhasználók forgalmának kiegyenlítése, load balancing, esetleg több AP-nak az egyszerű koordinálása, most érkeznek meg a szabványba, és most kezdi el a közösség hangját meghallani az IEEE, és ezeket szépen beleálmodni az alapprotokollba. Persze, de ez nem azt jelenti, hogy most akkor megvesszük a kedvenc gyártónktól a kedvenc Wi-Fi 7-es AP-nket, és akkor hirtelen minden olyan seb, ami eddig volt, az mind befor, meg mindenre lesz gyógyír. Tehát az, hogy a szabványban benne vannak dolgok, az egy nagyon klassz dolog, viszont ennek általában egy szubszettjét implementálják a gyártók, szokták implementálni a gyártók, és utána azokat megpróbálják valamilyen formában piacra dobni. Lesznek majd prémium eszközök, amik majd nagyon sok mindent tudnak, meg lesznek kevésbé prémium eszközök, amik a fősodornak az igényeit kell, hogy kielégítsék. De nézzük már meg akkor most mit hoztak nekünk a Wi-Fi 7-esek? A Wi-Fi 7-esek hoztak nekünk először is egy még szélesebb csatornát, ami eddig rendelkezésre állt. Ugye 20, 40, 80 és 160 MHz csatorna szélességgel tudtunk eddig operálni az eddigi, most 1-6-ig felsorolhatnánk a szabványokat. Megjön a 320 MHz széles csatorna, aminek azért valljuk be 5 GHz esetén jelentősége lesz, mert a különböző országok szabályozásai, az egyéb kiegészítő szabályok, hogy hol kell DFS-t használni és hol nem, ezek miatt a 320 egyben az 5 GHz-be. Mindenféle ilyen radarok jobbra-balra, amik üzemelnek. Nehezen fog beleférni, tehát nyilván ez a csatorna szélesség, ez inkább majd a 6 GHz spektrumban lesz izgalmas, ha belefér. Tehát ugye ott is az a gond, hogy Európában még mindig nem áll rendelkezésre a teljes új 1200 MHz szélességű tartomány, amit a 6 GHz elhozott, de van ilyen opció. Ha egy bányában szeretnék mondjuk egy Wi-Fi hálózatot építeni, mindenkitől távol, azt szerintem teljesen jól megoldható lesz majd akár 320 MHz szélességű csatornákkal is. Tehát ez így valamennyire azért korlátozza ezeknek a nagy számoknak, mert ugye azt is tudjuk mellé, hogy a Wi-Fi 6-nál voltunk ilyen közel 10 gigabit környéki maximális elvi elérhető bitsebességen, ugye ami nem jelenti azt, hogy ennyi bitet tudunk átvinni rajta, hanem az, hogy teoretikusan ennyi fér bele a tényleges teljes sávszélességű kommunikációba, aztán annak egy része majd az transmit lesz, másik része pedig receive. Ugye, itt plusz a management frame-ek plusz a Így van. És akkor itt meg fölcsavarhatjuk a potit egészen 46 gigabitig. Hát ez nagyon jó, tényleg. Ami egy elsőre marha jól hangzik, de ha már a számmisztikán mentünk végig, akkor ugye 320 MHz csatorna. 8x8-as multiple input-output helyett 16x16-os. Na most tegye fel a kezét és kommentelje be, akinek van 8x8-as 6-os rádiója otthon. Így van. Vagy AP-je, vagy utána még egy kliense hozzá. Meg egy kliense, igen, 8 antennával, ugye vevő és adó antennapárral. Eddig is menők voltak ezek a pókrouterek, de azokból sem láttunk szerintem 4x4-esnél nagyobbat a nem nagyon piacon. Szóval a 16x16 az elképesztő ügy. De erre szokták azt mondani, hogy ha már a fele igaz, már az is nagyon jó. Ugye? Akkor most mondta, hogy 8x8-asok lesznek? Jó. Nem. Tehát, hogy akkora őrületes nagy sávszélességet tesz lehetővé elvileg a szabvány papíron, ideális rádiós helyzetben, amit mondjuk laborokban biztosan lehet is reprodukálni, megfelelő eszközökkel, hogy annak egy töredéke is bőven kielégíti az összes otthoni igényt, amit az ember szeretne használni. Tehát azért legyünk kicsit őszinték, a 320 MHz sávszélességű csatornát egy átlagos lakásban, mert azért mondhatjuk azt, hogy nem mindenki családi házban lakik valahol kellőképpen izoláltan a környezetétől. Persze 5 GHz nem megy annyira messzire, de azért vannak problémák interferenciával, 5 GHz is a lakásokban. Tehát nehezen elképzelhető, hogy az egyébként is szűkös Wi-Fi spektrumban ott most tényleg valakinek ez teljesen faltól falig ki lesz hajtva, és akkor ezen majd ő kommunikál. Meg hát ugye mi volt a másik még? Hát nem elég az, hogy kell nekünk ez a végtelen mennyiségű... Wi-Fi 5 Wave 2-nél, mert ugye ott volt ilyen kis
vicc, hogy a Wave 1-ből még kimaradt a beamforming, illetve a multi-MIMO támogatás, de mondhatjuk, hogy oké, Wi-Fi 5-től rendelkezésre áll az a technológia. Egészen Wi-Fi 7-ig kellett várnunk, hogy a multi-MIMO az upstream irányba is megjelenjen, tehát ne csak a klienseket tudjuk elérni több streammel párhuzamosan, hanem akár a kliensek is képesek legyenek ezt a Wi-Fi irányban megtenni. Tehát ami viszont ugye nem változott a Wi-Fi esetén, hogy továbbra is ez egy half duplex médium. Tehát amikor valaki ad, akkor a többiek hallgatnak, és ez egy ilyen aranyszabály, ez mindenképpen igaz. Mondhatjuk azt, hogy eddig, amit felsoroltunk, az mind ilyen haszontalan feature, jöjjenek azok, amiknek igazán van értelme. A Wi-Fi 6-ot ünnepeltük, hogy megjelent az 1K QAM támogatás, az 1024 QAM-ra képes modulációs képesség. Itt 4096 QAM-mal fogunk tudni operálni, ami egy bődületes új lökést ad a sávszélességnek. Azt mondják a dokumentációs ügyek, tesztek, hogy nagyjából ilyen 20%-nyi előnyt tehetünk. Azért ez egy szép ugrás. A modulációnak a javára. És akkor itt már rögtön előrevetíthetjük azt, hogy lesz majd Wi-Fi 8 is, meg lesz majd Wi-Fi 9 is, sőt a Wi-Fi 8-ról már tudunk, hiszen az körülbelül ez év vége felé lát majd szabványszámot, és ez év vége felé fognak megjelenni az első hivatalos dokumentációk. Azt rebesgetik, hogy a Wi-Fi 8-ban már 8K QAM-ot fogunk majd látni. Hát ez zseniális. Nem meglepő, nyilván iszonyatos számítási teljesítmény kell hozzá, tehát tudjátok, hogy a kvadratúra amplitúda moduláció hogyan működik, hogy ott fázis és amplitúda moduláció is megy egy időben, és akkor ilyen kis vektorokkal kell megfelelő pontokat eltalálnunk egy koordinátorrendszerben. Hogyha 4096 pont van egy koordinátorrendszerben ábrázolva, azt nagyon precízen kell tudni detektálni, és illetve hát idézőjelben előállítani az ilyen módon modulált jelet, szóval biztos, hogy... biztos könnyebb lesz. Igen, de egyáltalán nem egyszerű ügy, szóval ez jó minőségű rádiók kellenek, jó minőségű vevők kellenek, kevésbé zavartatott környezet, tehát eszünkbe se jusson az, hogy 4096 QAM-ot majd egy ilyen agyonzavart társasházi környezetben fogunk tudni valaha optimálisan használni. De ez a maximum, ezt el tudjuk érni, ezt mondjuk pont jó lesz, hogyha szeretnénk egy nagyon hosszú pont-pont linket csinálni esetleg vele, akkor ott nagyon jó hasznát fogjuk tudni venni, de átlagosan, tehát mindig arra kell figyelmezni, hogy van egy nagyon jó AP-nk, és az a sztorinak a fele. Mert ugye ott vannak még a kliensek, akiknek ezzel az AP-vel valamilyen koordinált módon beszélgetni kell. És az összes ilyen Wi-Fi 7 jóság, ez mind-mind addig tart, amíg meg nem jelenik ott a környezetünkben mondjuk egy Wi-Fi 5-ös eszköz, aki így csak adja saját magát. És sajnos ezért ez nehezen elképzelhető, hogy valakinek egy ilyen labortiszta Wi-Fi 7-es eszközökkel ellátott környezete van, tehát nem, ebből csak arra szeretnék célozni, hogy nagyon jók az eszközök, nagyon jó képességeik vannak, de nem szabad feltétlenül azt várni, hogy jön egy ember, felszereli a plafonra a Wi-Fi 7-es AP-t, és utána már a nap is másképpen fog sütni. Pláne nem a régi eszközökre. Tehát igen, azt mérlegelni kell, hogy ugyanabban a közegben, ha megjelennek régebbi eszközök, akkor tipikusan a Wi-Fi-nél szoktunk beszélni erről a fast talker, slow talker problémáról, hogy lehetnek nekem nagyon jó eszközeim, amelyek 4096 QAM-mal tudnak az APM-mal kommunikálni, ha mondjuk az airtime-omnak csak a felét tudják ők felhasználni. A másik felében meg lehet, hogy egy olyan eszköz fog beszélni, aki nagyon kicsi modulációval, nagyon béna módon tud jeleket modulálni, ezért ő neki ki fog jönni majd 10 megabit, nekem meg ki fog jönni 200 adott esetben, vagy még több. Meg OFDMA-t sem tud mondjuk adott esetben. Meg OFDMA-t sem tud, és akkor még ezt is felborítja, szóval... Aztán valaki véletlenül beküld multicast forgalmat. Igen, erről itt beszéltünk is, hogy a Wi-Fi és a multicast nem jó barátok. Tehát vannak korlátok, de vannak nagyon-nagyon klassz előnyök. Tehát nyilván ahhoz a 46 gigabithez az kell, hogy minden együtt álljon. Meglegyen a 16x16-os MIMO, meglegyen 49x6 QAM, meglegyen a teljes 320 MHz csatorna összefogva, és még lehet, hogy az is kell hozzá, hogy
tényleg legyen multi-AP link. Tényleg beszéljünk erről a multi-AP link. Sőt, nem csak multi-AP linkről, hanem a zavartatás itt már annyiszor előkerült, hogy meg kell említsük azt, hogy a Wi-Fi 7-ben van most már az interferencia elkerülésre, vagy az interferencia, kikerülésre megoldás. Ez nem azt jelenti, hogy az AP vagy DuckMove csatornát fog váltani, és akkor csalogatja maga felé a klienseket, hanem egész egyszerűen de tudjuk, hogy az adott sávunkból az AP-nk az lefoglal egy csatorna szeletet, most akár szó egy 40 MHz-es szeletről. A 40 MHz-es szeletben valahol megjelenik egy nagy energiájú interferencia, mondjuk egy... Vagy már ott is van folyamatosan. Vagy már akár ott is van. Képesek lesznek a Wi-Fi 7-es eszközök azokat a frekvencia blokkokat OFDM subcarriereket lekapcsolgatni, amelyek az adott területre esnek. Tehát akik esetleg jártak nálunk Wi-Fi-s tanfolyamon, ott sokszor beszélünk arról, hogy melyik a rosszabb, a same channel interference, mondjuk egy AP-val, vagy a side channel interference, amikor átfedésbe kerül egymással valamilyen módon két rádiónak a spektrum szelete. És nyilván az utóbbi a rosszabb, mert pont az történik, hogy ezeket az OFDM subcarriereket, ami ebben ilyen, hogy is szokták mondani, ilyen vulkánszerű spektrumképben foglalnak helyet, torzítja, és ugye ezzel esendőbbé, sokkal inkább hibára, hajlamosságra kényszerítjük a modulációnkat, illetve az átvitelt, szóval lényegesen rosszabb ügy. Az lesz, hogy van, ami tökéletesen működik, és mellette lesznek olyan részek, amik nagyon nem jól működnek. És ugye a subcarriereknek megvan a saját feladata, tehát van, ami adatot fog hordozni, van, ami a redundanciáért felel, van, ami azért, hogy egyszerűen csak detektálhassuk, hogy ott kezdődik egy subcarrier, szóval ez egy nehéz ügy, és a Wi-Fi 7 az első olyan szabvány, ami ezzel az üggyel foglalkozik. Tehát a side channel interference-re, vagy esetleg egy ilyen csatornán belüli megjelenő nagy energiájú zajra tud reflektálni, és esetleg ki tudja zárni azokat a subcarriereket. Nem próbál meg vele számolni, bénázni, lassítani a modulációt, esetleg rate flappinget, vagy olyan hasonló jelenséget előidézni, szóval már mit tud csinálni, hogy az egész, az azt mondja, hogy jó, ez nem annyira jó, akkor visszaveszem az egész teljes csatornában a modulációt, mert nem tudom ott a szélén produkálni ezt, ami kell. Tehát azt azért megint el kell mondani, hogy vannak ezek a nagyon cuki kis Wi-Fi analyzer alkalmazások, amit az ember a különféle telefonján, meg a számítógépen tud futtatni, és azok ilyen nagyon klassz, ilyen görbéket rajzolnak ki, meg ilyen szép oszlopokat rajzolnak ki, de ez valójában ez szörnyű analóg dolog. Én nem is értek hozzá, tehát ez egy rettenetes sztori, és a végén ott, amikor azok a vulkánok, azok kiderül, hogy igazából nem is olyan hegyesek, hanem ilyen a végén már laposak, és hogy ha valaki nagy energiával ad, akkor ez a lapos rész is becsúszik, és minél több interferenciát csinál szomszédos csatornákba, nem jó. Viszont ezzel a Flexible Channel Allocation legalább ezt jól tudja kezelni. Bizonyos keretek között csak Wi-Fi 7 kliensek esetében a rendszer. Meglátjuk, minden esetre biztató az, hogy ez a jelenség, illetve ezt a problémát kezelni próbálja már maga a protokoll. És ami a következő és még izgalmasabb, és megint a RAN hálózatokra kell mutassunk, hogy emlékeztek? LTE, 4. generáció, megjött a Carrier Aggregation mint lehetőség, azaz a mobiltelefonjaitok, a mobil hálózat kapcsolódás közben akár más sávokat is be tud vonni a kommunikációba. És ez megérkezett a Wi-Fi 7-tel a Wi-Fi-be is. Tehát gúnyolhatjuk úgy, hogy Carrier Aggregation, de valójában itt multilink capability-nek, multilink operation módnak hívja ezt a Wi-Fi 7. Egyelőre csak 2 sávot emleget a szabvány, tehát mondjuk akár 6 és 5 GHz-en működő AP-kat fog tudni összefogni a kliens arra, hogy az AP-val kommunikáljon. Azt ígéri a szabvány, hogy ezzel majd a roaming, az esetleges sávváltás, tehát ha mondjuk 5-ről 6 GHz-re föllép egy eszköz, vagy próbál másik sávon működni, ez majd zökkenőmentesebbé, kisebb latency-t elszenvedő jelenséggé fog majd válni a Wi-Fi 7-ben. Mindenesetre ez egy jó hír, hogy a szabványalkotó már ilyenre is gondol. Tehát ugye ezt tudni kell, hogy ez a mobil hálózatban is körülbelül így történik. Tehát az egyik ilyen dolog, két dologra szokták használni a Carrier Aggregation-t így ilyen konyhai szemmel nézve. Az egyik dolog az, hogy szebb legyen az átmenet. Tehát amikor benn van az ember a városon belül, ott van mondjuk valamilyen magasabb frekvenciájú, 2600 MHz, vagy 3500 MHz, vagy valami hasonlóan, de le van fedve ott a rész, és utána elkezdek kimenni a városból, a városon kívül pedig már az alacsonyabb sávok vannak, 800 MHz, 700 MHz. És akkor van az átmeneti rész, amikor az egyik se nagyon jó, meg a másik se nagyon jó, de hogyha mind a kettőhöz kapcsolódok, akkor sokkal szebben lehet produkálni az átmenetet, mint hogyha az egyikről le kell kapcsolódnom, és a másikra föl kell kapcsolódnom. A másik ugye,
potenciális felhasználási lehetőség, amikor a két különböző carrierre, vagy több carrierre, mert ugye hát végülis több carriert is össze lehet fogni, abból mindegyikből szeretném fejni az összes sávszélességet, hogy annak az összes agregált sávszélességét tudja milyen használni, mint kliens, ez hasonló módon rendelkezésre fog állni. Tehát a roaming az ugye most is megoldott valamilyen formában. Van. Ez is segédprotokollokkal, tehát nem eleve Hát vannak gyorsítások benne, tehát nem kell autentikálnom feltétlenül, mert az association-nek azok cache-elve vannak, és akkor szépen át tudok menni egyik Wi-Fi API-ről a másikra, annélkül, hogy mondjuk újra kezdenék egy bonyolult EAP TTL-es negotiation-be. Ezek mind megoldottak, viszont ha eleve mind a két helyre kapcsolódva vagyok, akkor ez a sztori nagyon jó már tud játszani, hanem egyszerűen csak mondjuk egy ilyen kerettrancsírozásnak az egyik feleledől, és akkor na bum, akkor a meglévő linken fogom majd kiküldeni az összes keretet, ami a rendelkezésemre áll. Viszont, spoiler alert, a 7-es Wi-Fi már arra is felkészíti a gyártókat, és hát magát a Wi-Fi 7-es chipet tartalmazó infrastruktúrát, hogy ezt akár AP-kon keresztül is megvalósítsa. Tehát akár a multi-AP környezet is képbe kerülhet, mint egy új elképzelés, egy új technológia. Szóval magában a Wi-Fi szabványban már nem csak az a fajta gondolkozás került beépítésre, integrálásra, hogy egy AP-n van, és azon kell robosztusnak lenni, és egy szempontból kell jónak lennem a hálózatomon, hanem számol azzal, hogy hát igen, most már a háztartásokban nem egy AP van, mert van egy a padláson, a pincében, a nappaliban, a hálóban, a stb. És ezeket az AP-kat koordinálni kell. Koordinálni kell a frekvencia kiosztást, koordinálni kell az eszközöket, amik esetleg majd akár mindkettőre csatlakoznak együtt, és akár multilinkkel a carrier aggregation-t két AP-n keresztül fogják majd igénybe venni, közöttük kell roamingolni, és így tovább. Kimenő jelszint beállítása, hogy ne fordulhasson elő, az egyik, ez lényegesen jobban ad, mint a másik, és ezzel zavart okoz. Tehát jó, ezek sem újdonságok, ezek is benne voltak ezekben hogy úgy hívtuk őket, hogy wireless controllerek. Ugye ettől volt több egy ilyen wireless controller rendelkező hálózat, mint az egyszerű standalone AP-kból álló hálózat, ami szintén működött, csak a wireless controller egy kicsit jobban észrevette, hogy ez ide kapcsolódik, akkor itt mondott neki, hogy ide ne kapcsolódjon, megoldott egy csomó dolgot, megoldotta a csatornák kiosztását. Ez mind megvolt, de minden gyártónak erre volt valami kis cuki saját megoldása, és azt sehogy nem lehetett keverni az eszközök között. Így legalább az elvi lehetősége megvan annak, hogy egy hálózatról beszéljünk. Tehát már nem az lesz, hogy van egy AP meg egy station, vagy egy AP és több station, hanem egy több AP-ből álló hálózat, és azoknak a felügyelete az egy szabványos keretek között fog majd megtörténni. Persze biztos, hogy a hackerek, a barkácsolók, az integrátorok fognak majd találni mozgás területet a saját elképzeléseinek, biztos, hogy a Wi-Fi 7-ben is lesznek azért hiányosságok. Én azt találtam, hogy például a multi-AP-s rendszerben a teljesítmény szabályozás az még nem egy exaktul kimondott dolog, ezt inkább a 8 felé akarják tolni. Egyrészt a multi-AP koordináció, azt rebesgetik a szabvány jósolók, hiszen még egyelőre csak vázlatokról van szó, hogy a Wi-Fi 8 fog majd igazán erről a kérdésről szólni, a multi-AP-ról, a multibandről és így tovább, hiszen megint csak spoiler alert, a Wi-Fi 8-ban új sávok fognak megjelenni, ugyanis majd a milliméter wave technológiák, a milliméter wave rádiók is beköltöznek a Wi-Fi hatókörébe, de hát ilyen ugye volt már. Volt, hát ugye van WiGig szabvány, ugye elég régóta, 2012 óta létezik, és ugye abból is volt, először volt az AD, utána lett az AY, az AY is, egyébként az AY az körülbelül, jó, ennél kicsit nagyobb sávszélességről beszélünk, mert ugye lényegesen nagyobb csatorna sávszélesség van, tehát 2 GHz sávszélességű csatornákról beszélünk, ahhoz képest ez a 320 MHz, ez egyébként is MAFU, tehát meg az egész spektrum olyan szempontból ott az ember szinte ajándékba kap ebből az online sense bandből a 60 giga, 58, valahány gigahertz-től, sőt 57, valahány gigahertz-től 64 GHz majdnem egész Európában, tehát azért az 6 sáv. De mégis mi a klassz ezekkel a magas frekvenciájú rádiókkal, hogy viszonylag könnyen csillapodnak, hiszen ez azt hiszem a 60 GHz az talán az oxigénnek a rezonancia pont az saját rezonancia frekvenciája, és minden baj neki, tehát emiatt nagyon limitáltan terjed, viszont
ezért nagy a frekvencia újrahasznosítási lehetőség is, tehát... Ami az, hogy jót tesz nekünk, ha valamit könnyen csillapodik, az nem feltétlenül rossz, mert megállítja a fal, megállítja a... Az talán rossz megfogalmazás, hogy megállítja, mondjuk inkább, hogy visszapattan a falról, esetleg szóródik a falon, tehát azért zárt térben vannak bele vidámságok, tehát nagyon-nagyon érdekes, 60 GHz-es linket lehet úgy is építeni, hogy a két rádió, az gyakorlatilag az egyik rádió az ebbe a sarokban, vagy a másik meg valahol egy dobozban van, és még úgy is működnek, mert össze-vissza pattogva megtalálják egymást a beamforminggal. Tehát működik is, és nyilván a beamforming egy kicsivel hatékonyabb működik 60 GHz-en, ahol ugye magas frekvenciánál játsszuk ezt a dolgot, mint ezeken az alacsony frekvenciás dolgokon, hogy találom, már erre megyünk talán. A lábok is egy kicsit jobban fókuszáltak. Az antennák is teljesen mások, ott ugye patch találnánk vannak, teljesen más. Szóval érdekes, hogy lesz ebből egyébként a Wi-Fi 8-ban majd millimétervév támogatás, illetve hogy melyik spektrumban lesz ez, mert ugye mondják azt, hogy millimétervév 45 GHz-től fölfelé egészen 90. Szabvány vázlatokból most olyan dolgokat lehet kiolvasni, keresgélni, hogy majd ezt valahova ilyen 42,5, illetve 71 GHz közé tervezik. Tehát akkor benne van a WiGi sáv kompletten. Benne, konkrétan. Nyilván azt lenne a legegyszerűbb beemelni ebbe, tehát onnantól, hogy... Ez egyébként kompatibilis, csak mondom. Tehát. Onnantól, hogy multi carrier vagy multisáv támogatásunk van a protokollban, és ugye már Wi-Fi 7-től lesz ilyenünk, tehát a gyártók addigra ki fogják találni, kireszelgetik a kis drivereiket, megcsinálják az antenna patcheket hozzá, stb. Illetve már magát a technológiát addigra biztos, hogy jól kitapossuk. Be tudunk vonni újabb sávokat, tehát míg a Wi-Fi 7-nél csak ugye arról beszéltünk, hogy 2 párhuzamos kapcsolatot fog tudni majd a kliens létrehozni az AP-val, mondjuk 5 és 6 GHz-en, gyanítom, hogy a 8-nál ez majd ki fog egészülni akár többre, tehát 2-nél többre, és mondjuk lehet, 3-ra. mondjuk akár 3-ra, vagy jó, oké. Igen. Hogy izgalmas lehet az, hogy mondjuk a készülékemmel amúgy kapcsolódok az 5, illetve 6 GHz-es sávra, és hogyha az adott helyiségben megjelenik egy 60 GHz-es beamforming AP, akkor arra való csatlakozással lényegesen nagyobb sávszélességet fog tudni Így van. elérni, és nyilván már nem csak erről szól, hanem a lényegesen nagyobb sávszélesség, a magasabb frekvencia mindig hatással van a késeltetésre is. Ez lesz állítólag a Wi-Fi 8-nak a következő nagy gólja, hogy latency-ről és efficiency-ről fog szólni. Mondjuk efficiency-t azt már a 6. generáció óta emlegetjük. Oké, tehát ezt is jó egyébként valamilyen mérhető. Tehát ezek nagyon jó szavak, de ezeket mindig érdemes valami mérhető számokkal alátámasztani. Az efficiency-t szerintem azt nagyon nehéz, de a latency-t azt mondjuk lehet. Tehát ugye tudjuk, hogy millisekundumok vannak. Az efficiency-ben kicsit benne van a modulációs séma is, hogy hány bitet tudok belegyömeszölni egy szimbólumba. Oké, tehát spektrum hatékonyság. Így van, erről beszélünk. Az egyik ilyen sarokpontja lehetne a hatékonyságnak, de nem csak például, képzeld, fogyasztásról is szól. Jó, hát ez elsősorban a kliens oldalon korlátos. És nyilván egy csomó mobileszközzel, akkumulátortartalmazó berendezéssel rohangálunk, hogy azok hogyan ébrednek föl, hogy tudjuk értesíteni arról, hogy majd dolguk lesz, és esetleg üzenet érkezik nekik. De csak úgy tegyük így kicsit így perspektívába a dolgokat. Vannak, ugye, amikor arról beszélünk, hogy Wi-Fi eszközök, azok mindig valamilyen nem fixen, vagy ritkán van fixen telepítve a Wi-Fi-s eszköz. Nincs kizáró, hiszen vannak Wi-Fi-s kamerák, meg Wi-Fi-s egyéb dolgok, és amiket le vannak valahova csavarozva. De úgy általában a laptop, amit hurcolgatunk jobbra-balra, mobiltelefon, tablet, fejre rögzíthető, mit tudom én, látásblokkoló, virtuális valóság, meg kiterjesztett valóság, szemüveg, ezek vannak a wireless dolgokkal, ezek mind akkumulátorról mennek. És elenyésző kivétel van igazából, mert a mainstream az mégiscsak a mobiltelefon meg ez a tablet, ahol úgy Isten igazából tényleg az hiányzik, hogy nekem multi-gigabit konnektivitásom legyen, hiszen mi az az adat, amit tudok mozgatni, és akárki akármit mond, per pillanat a killer applikáció az a videó. Most teljesen mindegy, hogy most 2K videóról beszélünk, vagy 4K videóról beszélünk. Ez ilyen nevetséges 25, maximum 50 megabit per szekundum. Tehát ez ahhoz képest, amit ugye a Wi-Fi 7 képes letenni az asztalra, ez sehol nincsen. 50 megabit per szekundumot lazán még Wi-Fi 4-en keresztül is tudunk ideális helyzetben klasszul. Viszont ha a környezet nagyobb sávszélességre képes, akkor azzal a kapacitásunk növekszik. Így van, több ilyen eszközünk lehet, ami ezt el tudja játszani, és ennek eleget tud tenni.
és itt akkor már egyből fontossá válik nekünk az akkumulátor kapacitás, az akkumulátor használ. Tehát mekkora részletét kötelező az akkumulátornak a kommunikációra félretenni, és mi az, amit mondjuk a készüléknek a lokális egyéb funkcióra tud használni. Itt az efficiency bejön. A latency ez egy megint másik sztori, azt biztos nem kell magyarázni, hogyha valaki egyszer próbálta már, hogy futtatja ezt a csodálatos Ping nevű programot, amit mindenki mondja, hogy Pinggel mérem a hálózatot, és akkor látja, hogy hány millisekundum múlva válaszol a távoli szerver, ami a távoli szerver lehet éppen a mi routerünk is, amit pingetünk, mert látjuk, hogy érzésre nem jó ez a hálózati kommunikációs sebesség, és akkor érezzük jól magunkat, hogyha ez ilyen 100 alatt van, ugye általában. De rendesen egy jó működő wifi hálózat, zavarmentes wifi hálózatban ez a szám nem szokott magas lenni. De nem ritka, hogy látunk olyat, hogy 1000, sőt, én már láttam olyat is, hogy 4000, tehát gyakorlatilag az elküldött csomagunk a wifi hálózaton elutazik valahova, és 4 kerek másodperc múlva jön vissza. Ez túlságosan nagy késleltetés, ha bármiféle dologról beszélünk, ami valós idejű. Például a beszéd. Tehát ha beszéd, miről szokunk beszélni? 200 millisekundum késleltetés fölött már problémás a hangátvitel, mert ott már... Vagy akár a videó streaming is, mert ott is a pufferelés az előbb-utóbb késlekedést, és előbb-utóbb valamilyen fajta torlódást, aztán esetleg frémvesztést, vagy valamit fog okozni, szóval igen, a 8-ba azt a fantasztikus célt tűzték ki a szabvány elé, hogy 25 millisekundum alatti válaszidőt kell tudnia garantálni a Wi-Fi 8-nak majd. Igen. Ezt hozzá kell tenni, hogy ez a kliens és az AP között van ez a maximum 25 millisekundum. Tehát nehogy azt gondolja valaki, hogy ugyanaz, mint mondják, hogy 1 millisekundum alatt átmegyünk az 5G-vel, majd battonyából nemesmedvesre, meg vissza kétszer. Nem, ez csak a egy hálózatban lévő két rádiós eszköz közötti késleltetés, ami egy nagyon-nagyon jó dolog, hogyha el tudjuk érni, hogy tényleg mindig 25 millisekundum alatt lehet ez a késleltetés. De erre is van most is eszközünk, különböző gyártók különböző módon megvalósítják ezt az egész dologgal, ugye ezt hívják airtime fairnessnek, gyakorlatilag arról szól, hogy ezzel kompatibilis kliensek esetén megvan az, hogy maximum mennyi időt kommunikálhatnak. Az AP mennyi időt fog foglalkozni egy klienssel, mennyi ideig küld neki maximum adatot. Ezzel elérhetjük azt, hogy ne dominálja az airtime-ot egy-egy eszköz. Sajnos ezek az ilyen Ethernet-like hálózatok ugye kicsit, lehet itt csúnyát mondani, ugye ilyen erősebb kutyabb működnek, hogy aki erőszakos és le tudja foglalni a csatornát, hát akkor ő megnyerte. És ez sem a Wi-Fi-nek, sem a klasszik Ethernet hálózatoknak nem tesz jót. Tehát valamiféle ilyen quality of service mechanizmusokkal be kell avatkozni, és az órára kell koppintani azoknak a felhasználóknak, akik nem fair módon akarják az erőforrásokat felhasználni, de airtime fairness erre. Persze világos, hogy egy Ethernet hálózatnál, ugye, ha nagyon akarod, akkor szépen becsukod a kis switchportot, és akkor ott ő hiába pittyeg a túloldalon, nem tesz tönkre semmit. A Wi-Fi-nél ugye a levegőben megy minden, ott van az összes rádióhullám, tehát ha valaki elkezd beszélni, akkor a Wi-Fi működése miatt az összes többi ember az szépen csendben marad. És akkor ennek megfelelően minden olyan adat, amit a mögötte lévő részben, tehát mondjuk az operációs rendszer küldené ki az adatokat, a Wi-Fi rádió az meg buffereli, vár arra, hogy egyszer már kiküldi, és ha mázlink van, akkor belefér az ő kicsi bufferébe, és egyszer csak majd, amikor szóhoz jut, akkor el tudja mondani, de ezt mi erről az oldalról úgy érezzük, hogy elküldtük az adatot, de a válasz csak nagyon késő jött vissza rá. Az, hogy egészen pontosan hol történt ez a torlódás, hát lehet, hogy éppen már ott, hogy a mi Wi-Fi kliensünk nem volt képes elküldeni még az AP-nek sem. Igen. Szóval jó hír, hogy 7-ben és 8-ban fog ez az ügy is változni, amit eddig a gyártók saját kiterjesztésként reszelgettek hozzá a megoldásaikhoz, akár Wi-Fi 5-ben. Kifejezetten a Wi-Fi 5 volt szerintem egy ilyen nagy... Hát 5 meg 6, igen. Nagy terep, ahol nagyon sokat tettek hozzá a gyártók ahhoz, hogy élvezhetőbb szintre emeljük a Wi-Fi élményt, a Wi-Fi hálózatoknak a működési képességét, kiszámíthatóságát. Hát lesz rá szabványos megoldás. Végre. Azt jelenti, hogy ez jó fog. És a címben ígértük, hogy Wi-Fi 9. Hát figyelj, Wi-Fi 7-ben is volt. Én emlékszem arra, amikor a Gergővel beszéltetek, ott volt benne minden. Tehát, hogy majd lokalizáció, emberek detektálása, sőt, mint több az emberek testhelyzetének detektálása, és ezeket mindig nem is egy megfelelő mennyiségű fűszerrel, hanem egy egész, azt mondanám, hogy egész ilyen ipari mennyiségű. Tehát mondjuk egy ilyen kilogramm sóval kell ezt az egész dolgot így ízlelgetni, hiszen
ezek mind-mind létező technológiák, és mind-mind megoldható feladatok, de senki nem gondolja komolyan, hogy 2,4 GHz-en ez lehetséges lesz. Tehát ehhez millimétervére van szükség. Vannak millimétervév sávban működő radarok, ezt a dolgot teljesen klasszul bele lehet integrálni magába a Wi-Fi szabványba, hogyha van millimétervév támogatásunk. De az alacsony frekvenciákon ilyen jellegű dolgokat nem nagyon tudunk. A rádiós távolságmérés egyik legnagyobb korlátja a frekvencia, amivel mérünk. És ugye ez a pontosságot is egyből befolyásolja. Így. Tehát jók ezek a szabványok, és minél szélesebb a lehetőség, tehát minél több feature megjelenik benne, amit majd tudunk használni, annak már mindig egy részét ténylegesen implementálják a gyártók, és utána majd kiderül. Tehát igazából az embereken múlik, meg a piacon múlik, hogy mik azok a szolgáltatások, amik ezek közül ténylegesen a killer alkalmazások lesznek, amire tud épülni majd egy olyan ökoszisztéma, ami megjelenik, és sokan használják, és mi az, ami hát ilyen technikai érdekesség, tényleg klassz, összerakta néhány mérnök a laborban, lemérték, mindenki mosolygott, és utána meg effektíve gyakorlati használ, az elhanyagolható. Ígértünk valami varázsgömbös módszert a Wi-Fi 9-re. Mit várhatunk esetleg a 9. generációban? Látjuk azt eddig generációra, hogy változik a moduláció. Tehát most nem kell számot mondanunk, de biztos komplexebb lesz. Biztos komplexebb, sőt lehet, hogy akár a multi-stream viselkedésre épülő valamiféle varázsviselkedést fogunk majd kapni, vagy esetleg a streamek egymáshoz való helyzetét is alapjául tudjuk venni. Nem tudjuk, de biztos, hogy sokkal korszerűbb modulációt fogunk látni, biztos, hogy fogjuk és kell kezelni a fairness kérdést, ettől sokkal jobban, mint ahogy most van. Igen. Tehát valamilyen módon a közeghez való hozzáférést azt vezérelni kell, és már így is nagyon jó, tehát már a Wi-Fi 6 OFDMA-jával is nagyon-nagyon jók vagyunk ahhoz képest, hogy milyen volt előtte. Azt sem tartom kizártnak, hogy a subcarriereknek a száma is még nőni fog majd a következő generációban, tehát a Wi-Fi 9-ben, ami még több felhasználó egyidejű elérését teszi majd lehetővé. Nyilván ez precíz rádiók, nagyobb számítási teljesítmény, tehát a korszerűbb csipek megjelenése nyilván utat fog majd nyitni ezeknek a technológiáknak. És, de mondjuk persze a klienseknek a száma. Tehát ha most is arról beszélünk, hogy egy rádióra mit szoktak írni? Maximum 200 kliens. Kb. Azért, mert ott elfogy az airtime-unk. Hát nem tudom, hányan vannak otthon, ahol ezt a számot így 200 klienst eléri. Érdekes, a Wireless Professionalsnek vannak ilyen klassz tanfolyamai, ahol lehet tanulni alap, vagy akár professional szinten a Wi-Fi-ről, a protokoll működéséről, stb., de vannak nekik nagyon jó white paper-eik is, amik a tervezést segítik például. És egy néhány évvel ezelőtti draftban még az volt, hogy úgy tervezünk Wi-Fi hálózatot, hogy személyenként, akik mondjuk előfordulnak az irodában, 2 eszközzel kell számolni a kapacitást, vagy tervezni a kapacitást. Ez néhány éve 4-re emelkedett. Tablet, okosóra, felvehető VR szemüveg, stb. Telefon, akármi. És gyanítom, hogy ez a szám hamarosan nem 8-ra, hanem lehet, hogy 10-re fog emelkedni majd, mert bele kell számoljuk lassan az ilyen mindenféle IoT kütyümütyűinket otthon. Tehát ha most te is körülnézel szerintem a saját lakásodba, akkor biztos vagyok benne, hogy... Sokkal többen, mint kellene. És szerintem mi az nem is mondhatjuk magunkat olyan feltétlenül őrült tech gurunak, mint Gergőt, akit láttatok az előző évi hasonló Wi-Fi-s elemzésünkben, akinek szerintem 100-as nagyságrendű kütyümütyűje van, nyilván nem is egy AP-ra csatlakoznak. Tehát a multi AP az biztos, hogy üzenet lesz a jövő technológiáiban, de majd meglátjuk, hogy mit hoz a 24 év végén. Készülünk már a Wi-Fi 8-ra. Sziasztok!